most következik az est fénypontja, az előadás. A mai előadónk Chicagóból érkezett hozzánk, messzi Chicagóból. Azt kell tudni róla, hogy Afrikában szolgált 25 évig a fékkel, úgyhogy fogadjátok szeretettel Wayne Johnson. Bocs, ezt mindig elmondom, Wayne Johnson. Well, thank you. I'm very privileged to be with you this evening. Nagy kiváltság, hogy itt lehetek veletek ma este. And one of they already mentioned my relationship with Wayne Johnson. Már esett szó itt arról, hogy van összefüggés köztem meg Wayne Johnson között, egy kis kapcsolódás. So that's my little brother. I'm the better looking one. Én vagyok a jobb képű. But really my name is Wayne Johnson. De igaziból a nevem Wayne. Ah, sorry. That's me. Ez vagyok én. So that's my brother. Ez a tesóm, and this is me. Én vagyok. Yesterday the other day I was asked if maybe I have a unique story I could tell about myself. Nemrég megkérdeztek arról, hogy van-e valami különleges történet, amit esetleg elmondhatnék magamról. And probably the most unique story is how I met and married my wife. Szerintem a legérdekesebb az az, hogy hogyan találkoztam és vettem el a feleségemet. We met at the end of May 1979. 79. májusának a végén találkoztunk. We were going to work together for the summer on a crew project. Egy fékes nyári alkalmon dolgoztunk együtt. We liked each other. És már előtte is tetszettünk egymásnak. So in 2.5 weeks we started dating. 2,5 hét elteltével már randiztunk, jártunk. 10 days later we were engaged. 10 nappal később eljegyeztük egymást. And 6 weeks later we were married. És 6 héttel később összeházasodtunk. I'll show you my family in a moment. Mindjárt megmutatom a családomat is egy képen, egy pillanat múlva. So this evening we wanted to talk about the topic, why does God allow poverty and suffering? Ma este arról fogunk beszélni, az lesz a témánk, hogy Isten miért engedi meg a szegénységet és a szenvedést. That's a very easy question. Nagyon könnyű válasz, könnyű kérdés. We should be able to answer it tonight. Ma választ is kell, hogy találjunk rá. I'm only kidding. De csak vicceltem. But it's a very difficult question because of certain things that we believe. Azért nehéz ez a kérdés, mert különböző dolgok vannak, amiket hiszünk. Since the beginning, Christians have always believed that God is good. Már a kezdetektől a keresztények mindig úgy tartották, hogy Isten jó. We also have believed that God is all powerful. És azt is, hogy Istennek minden fölött van hatalma. But the reality of life is that we know there is evil, poverty, suffering, and so on. Közben meg azt látjuk az élet realitásában, hogy vannak nehézségek, van szegénység, van szenvedés, és a többi. So theologians and philosophers have been wrestling, how do we bring those things together? A filozófusok meg a teológusok folyamatosan küzdenek azzal, hogy ezt a két dolgot hogy lehet összeegyeztetni. It's very difficult to explain the problems in the world when there is a God who is good and all powerful. Nagyon nehéz a világban lévő nehézségeket, rossz dolgokat összeegyeztetni, vagy megmagyarázni akkor, amikor azt mondjuk, hogy létezik egy Isten, aki jóságos és mindenre van hatalma. So many people conclude that either God is not all good. Úgyhogy az emberek sokan arra a következtetésre jutnak, hogy Isten akkor vagy nem jóságos. So he's all powerful, but sometimes he does bad things. Igen, lehet, hogy mindent meg tudna tenni, de néha nem jót tesz, hanem rosszat. Or maybe God really isn't all powerful. Vagy a másik lehetőség, hogy akkor Istennek nincs is minden felett hatalma. He's good, but he can't do everything. Lehetséges, hogy jó ő, de nem képes mindenre. And so we wrestle with that question. Ugye ezzel küzdünk, ezzel a kérdéssel. Obviously, I really can't try to solve that question today. Őszinte leszek, nem fogjuk tudni megoldani ezt a problémát ma este.
which would be presumptuous because we haven't really solved it in 2000 years or more. Mert már 2000 évesen, vagy meg több mint 2000 éves sem sikerült. But I want to speak a little bit to what God is doing, that He is doing something. De arról szeretnék beszélni, hogy akkor mégis mit tesz Isten, mert hogy azért tesz ő dolgokat. And then I will propose a brief answer towards the end. És aztán a vége felé valamiféle rövidebb, összefoglaló válasszal azért majd készültem. But bad things happen to all of us, don't they? Az biztos, hogy rossz dolgok mindannyiunkkal történnek. And so we wonder, God, are you nearby? Where are you? És feltesszük magunknak a kérdést, hogy Isten, hol vagy? Itt vagy valahol a közelben egyáltalán? Do you even care what's going on in my life? Érdekel téged egyáltalán, hogy mi történik velem az életemben? Just simply, God, why don't you do something? Vagy csak egyszerűen azt mondjuk, hogy Isten, miért nem csinálsz már valamit? So I'm going to introduce my family. Ők itt a családom. So I've been very blessed to come from a good background, a good middle class life. Nagy áldás számomra az, hogy jó háttérből, egy jó családból jövök, egy középosztálybeli családból. I had good parents, good opportunities, good education. Jó szüleim voltak, jó lehetőségek voltak előttem, jó oktatásban részesültem. And then God blessed me with a very nice family. És aztán Isten áldásként még megadott egy nagyon szép családot is. So on your left side, my wife is in the middle. She is Dee. Ott van a bal oldalt a családom, a feleségem középen, Dee-nek hívják. Next to her is my daughter Kristen and her husband. Mellette áll Krisztin lányom és az ő férje. And then to my side is my oldest son Brandon. És mellettem pedig az idősebb fiam Brandon. I'm the one who did not get the memo that I was supposed to wear white. Az a szerencsém, hogy nem kellett fehérbe öltözködnöm. Nem kaptam meg erről az értesítést. And then the most recent picture of my grandchildren. És ez pedig a legfrissebb kép, már az unokáimban itt lát. I share that because even though I've been blessed with a very nice, good family, azért akartam mindezt elmondani nektek, mert bár tényleg nagy áldás, hogy ilyen jó családot kaptam. There have been difficulties. Azért voltak nekünk is nehézségeink. All three of my children have struggled with addiction. Mind a három gyerekem küzdött a függőséggel. And the result of it is that we needed to leave Africa, where we had been for 28 years. Ennek az eredménye lett az aztán végül, hogy el kellett jönnünk Afrikába, ahol akkor már 28 éve éltünk. And help them with their struggles. És segíteni nekik a saját életük küzdelmeiben. Now I'm happy to report that 2 of the 3 are doing well. Örömmel mondhatom már most, hogy 2 a 3 közül jól vannak azóta. But we even had to kick one of our sons out of the home before he finished high school. De az egyiküket el kellett küldeni otthonról, még mielőtt a középiskolát elvégezte volna, az egyik fiam. And I know that's difficult, but if I were to explain why, you would all agree with our decision. És most lehet, hogy ezt úgy érzek, hogy nehéz megérteni, vagy megérteni, hogy miért tettük ezt, de ha elmondanám az összes részletet, akkor ti is értenétek, és egyetértenétek azzal, hogy miért így döntöttünk. So, everybody has the difficulties in life. Mindenkinek megvannak a nehézségei. And my life in Africa was both. Some very good things as well as some challenges. Az afrikai életemben mind a két oldal megvolt, nagyon jó dolgok, meg nehézségek is. Living in Kenya was a wonderful experience, a great work and ministry we were a part of, wonderful people and relationships. Kenyában élni egyrésztről nagyon jó volt, mert nagyon jó lehetőségeink voltak, nagyon jó hely volt, jó kapcsolataink, baráti kapcsolataink voltak, jó közösségek körül bennünket. And we thought we would still be there. Azt gondoltuk, hogy ott is leszünk mindvégig. And would love to be there. És szeretnénk is. But I also became familiar with some problems that I did not know in the United States. Ugyanakkor meg kellett, hogy lássak néhány olyan problémát, amivel addig én nem találkoztam az USA-ban. I did not grow up near poverty. Én nem szegénység közelében nőttem fel. I didn't know in poverty. I just heard about it. És nem is ismertem senkit, aki szegénységből jött volna, csak hallottam róla, hogy ilyen is van. But in Kenya, Africa, many other parts of the world, there is extreme poverty. De Kenyában, vagy Afrikában, meg a világ összes, vagy sok más helyén is nagyon mély szegénység létezik. This is a picture of the Mathare Valley slums.
Ez a Matari Valley Slumsról, vagy ilyen nyomornegyedben készült ez a kép. It's estimated that some 500,000 or more people live in about 3 or 4 square miles. Nagyon kicsi alapterületen él több mint félmillió ember. And this one was only the second largest slum in Nairobi. És ez még nem is az első, hanem a második legnagyobb nyomornegyed, ennél még volt nagyobb is, csak Nairobiban. And many of our students came from very poor situations and they struggled in their lives. A diákjaink között is volt olyan, aki nagyon nagy szegénységbe jött, és nagy küzdelmei voltak az életben. And my heart just would go out to them because of their conditions. Szívem szakadt meg, amikor láttam a körülményeket, amik között éltek. We came into closer contact with another experience. Aztán volt egyszer egy elég közeli élményünk. All of these girls are in a elementary school in the Mathare Valley slums. Ez ugyanott van abban a nyomornegyeden, amiről az előbb a képet mutattam, és ezek a lányok általános iskolások. And by their faces, they look like they're very happy. Ha az arcukat nézzük, akkor úgy tűnik, hogy milyen kis vidámak. And they are. És igen. But the last summer when I was there, we became familiar with a reality in the slums I had not known before. De a legutóbbi nyáron, amikor ott jártam, akkor olyan dolgot értettem meg a nyomornegyedekről, amit korábban én nem tudtam. There was a 7th grade girl who came to school one day very sad and depressed. Egyszer egy 7-es lány nagyon szomorúan jött iskolában, nagyon depressziósan. She had been sexually abused recently, but maybe the day before. Szexuális molesztálás áldozata lett az előző nap valószínűleg. And as I learned more, the reality is that most of these girls will be sexually abused before they get out of high school. És számomra akkor vált ez világossá, hogy a legtöbb ilyen lány ugyanezt éli át, még mielőtt a középiskolát befejezi, szexuálisan molesztálják őket. And I could only say, God, why don't you do something? És egyszerűen nem tettem más, mint hogy úgy kiáltottam fel magamba, hogy Istenem, miért nem teszel ez ellen valamit? And then Africa is just filled with corruption and tribalism. És akkor itt a másik tény, hogy Afrika tele van korrupcióval, meg felkelésekkel, meg ilyen szerveződésekkel. We've heard many of the stories. Hallunk egy csomó ilyen történetet. We've heard how Rwanda in the 1990s, the Tutsi tribe, some 800,000 were killed in about 100 days by the Hutu tribe. Where was that? Rwanda. Ruandában például, ez a 90-es években történt még, de valami 800 000 embert öltek meg mindössze 100 nap leforgása alatt egy felkelésben. Ez egy ilyen törzsi felkelés volt. And my wife and I and family had lived in Kenya for many years, but in 2007 there was a contested election. Régóta éltünk már ekkor Kenyában, Nairobiban a családomban, és 2007-ben volt egy választás. And Kenya was a country that had been very stable. It was progressing well in many different ways. Kenya ekkoriban elég stabil állapotban volt, gazdaságilag éppen növekedett sok területen. But when the election was contested, 2 tribes began to war against each other, the Kikuyu and Luo and their allies. De a választások során volt 2 nagy törzs, akik egyébként egymásnak az ellenségei voltak, és ők elkezdtek egymással ellenségeskedni. And all of a sudden, a good, stable, progressing country came very close to falling apart. Ennek az eredménye lett, hogy egy addig nagyon jól működő és növekedő ország közel került ahhoz, hogy szétessen. 1,500 people were killed in about 2 months' time. 1500 embert öltek meg kb. 2 hónap alatt. 600,000 people were displaced from their homes. És 600 000 vesztette el az otthonát. And it's taken some time for Kenya to heal. És bizony időbe telt Kenyának, mire ebből felépült. But a question came again, God, why don't you do something? És megint csak az volt a kérdés, hogy Isten, miért nem teszel valamit? Most Kenyans just want to live a normal, stable life with a chance to
provide for themselves and educate their children and give them a future. A legtöbb kenyai embernek egyszerűen az az életcél, vagy az a vágya, hogy egy normális, stabil életet élhessenek, amikor tudnak gondoskodni a családjukról, a gyerekeket tudják nevelni és oktatni, és jövőképük lenne. So we ask the question, why does God allow poverty, injustice, all kinds of suffering? Úgyhogy felmerül a kérdés, hogy Isten miért engedi meg a szegénységet, miért engedi meg az igazságtalanságot, vagy a szenvedésnek minden egyéb fajtáját. Philosophers will differentiate between natural evil and moral evil. A filozófusok különbséget tesznek a természetes gonoszság és az erkölcsi gonoszság között. Natural evil, things like floods, drought, earthquakes, they can be very harmful. They can, kill many people. Ezek a természetes, tulajdonképpen természeti katasztrófák, amik ugye nagyon sok ember életét elvesztheti, ezek a különböző áradások, vagy tüzek, vagy különböző ilyen természeti jelenségek. But somehow, I think we probably would all agree that that is not as difficult for us to accept as moral people. De azt hiszem, hogy ebben talán mindannyian egyetértünk, hogy ezt még talán nem is annyira nehéz elfogadni, mint az erkölcsi gonoszságot. And moral evil is understood as the evil that human beings do to one another. Erkölcsi gonoszság alatt azt értem, amit az egyes ember a másikkal tesz. So it's easier for me to recover and move forward after an earthquake than it is when somebody from another tribe kills my family. Például könnyebben összeszedem magam és felépülök egy földrengés katasztrófa után, mint mondjuk egy olyan katasztrófa után, ahogy az egyik törzs, az ellenséges törzs kiirtotta a családomat. With an earthquake, I can rebuild my home, I can begin my life again and move forward. Mert a földrengés után újra lehet építeni a otthonainkat, lehet egy új kezdet és tovább lehet. But with moral evil, it just gets to my very heart and affects me personally. Az erkölcsi gonoszság azonban a szívünkig hatol, és személyesen is hatással van ránk a szívünkre. So I'd like you to take a couple minutes, just in your groups, people around you, and sort of ask the question. We'll just look at poverty. There's a lot of problems, but with the problem of poverty, who is the blame for poverty? Most kicsoportos beszélgetések lesznek az asztalok körül. Próbáljátok meg azt a kérdést boncolgatni, hogy ki az oka a szegénységnek. Most csomóféle nehézségről beszélhetnénk, most beszélünk a szegénységről konkrétan. And is God somehow to blame? És tegyük fel azt a kérdést is, hogy Isten oka ennek valamiképpen, jó? Szegénység tehát a téma. Okay, so take a few minutes to discuss. Néhány percig beszélgessetek el, és aztán. Tudom, hogy nem volt elég az idő, és bárcsak belehallgathatnék minden egyes beszélgetésbe, minden egyes asztalnál. But let me ask if there's one table who would like to briefly summarize your discussion. De ha kérdezzem meg, van esetleg egy asztal, ami szívesen összefoglalná, hogy mi hangzott el a beszélgetésben? Valaki? Valamelyik asztal körül ülők? Volt-e valami, amire jutottatok? Nobody? That's okay. Senki? Nem baj. It is a difficult topic. Mert hogy nehéz a téma, bonyolult. But the fact of the matter is that God is not the one who caused poverty. De a tény az, hogy nem Isten az, aki a szegénységet okozza. We as human beings have caused poverty. Az emberek azok, akik a szegénységről tehetnek. Many different reasons it happens. Csomó oka van ennek. May come down to greed or hatred or anger towards somebody. Lehet, hogy a gyökere az, hogy valaki irigy, valaki gyűlöli a másik embert, vagy mérges rá. Prejudice is oftentimes a big reason for it. Vagy éppen az ilyen előfeltételezések és megítélések. It could just be because we covet what somebody else has. Vagy éppen az irigység. Or just our own inherent selfishness. Vagy az örökölt a velünk született önzőség. And for many of us, just indifference to the difficulty of others. Illetve sok ember számára a másik szükségletei iránti közömbösség.
But war, corruption, and all those things are part of it. A háború, a korrupció mind ennek a következményei. In the Bible, this is called sin. A Biblia ezt hívja bűnnek. That in our very being is a fallen, corrupt nature which produces these actions in our life. Azt mondja, hogy mindenkinek a szívében, a természetében van egy romlottság, egy korrupt természet, ami így jön ki, így nyilvánul meg ezekben a dolgokban. We live with just a selfishness in our hearts. A szívünk önző. We take care of us and our own. Szeretünk önmagunkról még gondoskodni és intézni a saját dolgainkat. But maybe not somebody else. De lehet, hogy más dolgai már annyira nem érdekelnek. I build up biases and prejudices in my life. Sokféle ítéletet hordozok magamba másokkal szemben. So I think about and treat people differently than I would my own. És másképp bánok a többi emberrel, mint ahogyan azt magam felé elvárnám másoktól. You know, as human beings, we have tried many different ways to tackle. Emberként aztán sokféle módszert kipróbáltunk ennek a kezelésére. Marxism would say, let's structure society and people will come along. Azt mondja a marxizmus, hogy hozzunk létre egy társadalmat, az emberek meg majd beleilleszkednek. Socialism would say, let's spread the wealth and share the wealth. A szocializmus azt mondja, hogy szépen osztozzunk meg az anyagi javakon, legyen mindenkinek ugyanannyi. Capitalism would say, let's create more wealth. If there's more wealth, everybody will benefit. Azt mondja a kapitalizmus, hogy legyünk még gazdagabbak, dolgozzunk ezen, és aztán a nagy gazdagságból majd minden embernek több és több jut. Education tries to teach important values to us and what's right. Az oktatás pedig megpróbálja nekünk átadni, hogy melyek a helyes dolgok, tehát egyfajta erkölcsi mércét ad át. And even religion has tried to build a moral framework to treat others well. És még a vallások is egyfajta morális keretet adnak arra, hogy hogyan bánjunk a fele barátainkkal. But a phrase we have in the US is appropriate here. I don't know if this is familiar to you. No, it's not. So how is that working out for you? Szóval hogy működik mindez az életedben? So it's kind of a sarcastic way for us to challenge somebody that maybe something they're doing isn't working. Így szoktuk ilyen szarkasztikus módon megkérdezni valaki mástól, hogy az, amit te alkalmazol, az lehet, hogy mégsem működik. For example, you might have a friend who's also a student in college, and he's really just about to fail. Lehet, hogy van egy osztálytársad, egy évfolyamtársad, aki éppen bukásra áll. So you're trying to encourage him to do different study habits. Úgyhogy azt tanácsolod neki, hogy így meg így tanuljon, és akkor majd jobban fog menni. And he says, there's no problem with my study habits. Ő pedig erre azt válaszol, hogy nem azzal van a baj, hogy én milyen módszerrel tanulok. I'm pretty casual during the semester, but then for the 2 or 3 weeks before final exams, I really get serious and I study hard. Mert bár lehet, hogy a szemeszter során eléggé könnyedén veszem a dolgokat, de aztán a vizsgai időszak előtt 2-3 héttel viszont nagyon belehúzok és tanulok, mint az őrült. And you know he's failing, so you say, how's that working out for you? És tudod, hogy azért hogy általában sok tantárból megbukik, úgyhogy azt kérdezett tőle, hogy na és hogy működik a módszerek? Yeah. So, as human beings, we have been trying to alleviate poverty. Many people have tried to do something. Az emberiség sok kísérletet tett már arra, hogy felszámolja a szegénységet. Többféle dolgot is kipróbáltunk. But poverty continues and probably is even on the increase. A szegénység azonban nem, hogy megoldódott volna, hanem azt mondanám, hogy még növekszik is. So, I have another question for you to discuss. Van még egy kérdés, amit szeretném, hogyha az asztalok körül megbeszélnétek. If God were to hire you as His consultant, ha Isten felvenne téged tanácsadónak maga mellé, how would you advise Him to eliminate poverty? De mit mondanál Istennek, mit tanácsolna, hogy hogyan kéne a szegénységet megoldani, eltörölni? So what do you think God could do? Szerinted mit lehetne Isten helyében tenni? Mit kéne Istennek csinálnia? So go ahead and discuss this for a couple minutes. Beszélgessetek erről néhány percet.
Okay, 30 seconds. Na még fél Challenging question, isn't it? Ez azért egy nehéz kérdés, ugye, hogy jól feladta a legszínűt. Does anybody want to briefly summarize the discussion at the table? Esetleg ezután van-e valaki, aki szívesen megosztaná, hogy mi hangzott el az asztalnál? No volunteers? Van, önkéntes, nagyon jó. Én úgy vagyok ezzel, hogyha nekem kéne tanácsot adnom Istennek, valószínűleg azt mondanám, hogy nem akarom csinálni. If I would God's advisor, I would probably tell him that I don't want to do this. Én csak mert ismerve Isten, tudom azt, hogy az, ami tanácsot én adnék, az valószínűleg sokkal rosszabb, mint amit ő magától csinálna. Because any advice that I could give to God, that probably be much worse than anything that he would do. Szóval erre jutottam el, hogy én nem adnék semmilyen tanácsot That was Istennek. my conclusion. There's no point in giving any advice to God. That's a good answer. Jó válasz volt ez. I don't think any of us would be so presumptuous as to be able to advise God. De azért szerintem egyikünk sem gondolja magát olyan nagynak, hogy azt higgye, hogy ő Istennek tudna bármiféle tanácsot is adni. But what is the solution? Na de akkor mi a megoldás? This was a question that I became engaged in as a college student. Diákként, egyetemistaként engem is megfogott ez a kérdés. I was a first year in 1971. 71-ben voltam én első éves. The United States was in cultural and social turmoil. Éppen nagy felfordulások voltak kulturálisan, meg szociális téren is az USA-ban. There were many race riots. Nagyon sok volt a faji felkelés. And many of our young men and women were protesting the war in Vietnam. És ugye a fiatalok nagyon sokan protestáltak a vietnámi háború ellen. And that's really what my generation looked like then. Így nézett ki az én generációm akkoriban. But I was a first year college student and the first time as a Christian trying to answer the question of how does my faith respond to these social problems. Első éves egyetemista voltam tehát, amikor eljutottam arra a pontra, hogy oké, én hívőként milyen választ adok ezekre a kérdésekre, vagy erre a kérdésre konkrétan. I listened to some of the rallies and speeches. Hallgattam én beszédeket. I stood by as a march, something like this one, passed by. Ilyen felvonulás is láttam, ott mentek el előttem. And they were chanting, hell no, we won't go. Hell no, we won't go. Valami olyasmit mondtak, hogy a pokolba is nem megyünk el innen, nem megyünk el. And I looked at the anger in their eyes as they passed. És láttam, amit ott elhaladt előttem a felvonulás, a szemekben lévő dühöt. And I began to conclude that they did not have a solution. És arra a következtetésre jutottam, hogy ők sem tudják a megoldást. They might be right in pointing out a problem, but I knew there was no solution in them. Abban jók voltak, hogy odáig eljutottak, hogy jól felfedeztek egy problémát, vagy beazonosítottak egy problémát, a megoldás viszont nem volt a kezükben. And one of the things over the next few years that began to change for me was that despite anti-war marches and the race riots and so on, I began to really appreciate that really only changed people can change society. De amire aztán az elkövetkezendő években rájöttem, hogy bár ezek a felkelések, meg ezek a mindenféle forrongások azért továbban sem maradtak abba, azt felfedeztem, hogy igazi változást csak megváltozott emberek képesek elérni. Otherwise it was like trying to heal a bullet wound by putting a bandage over where the bullet went in, but not removing the bullet. Mert ha nem ez történik, akkor tulajdonképpen nem más csinálunk egy jó hasonlattal élve, mint mondjuk egy golyó okozta sebnél, szépen sebtapaszt teszünk a golyóra, de közben a golyót magát bent hagyjuk. And what I began to appreciate and really understand better as the years have gone on,
is that God really has done something. És amit még megértettem, hogy azért Isten nem tétlen tesz ő dolgokat. And it wasn't that he sent us a plan or a strategy. Nem azt csinálta persze, hogy elküldött nekünk egy stratégiát, vagy egy jól kidolgozott tervet. He didn't say, I want you to form a committee and study this. Nem azt mondta, hogy oké, akkor üljetek össze és tanulmányozzátok ezt a kérdést. But he understood our incapability to solve the problem. Hanem Isten látja azt, hogy nem vagyunk képesek megoldást találni. And he personally stepped into human history. És ő személyesen belépett az emberiség történelmébe. The most incredible thing in human history is the very Son of God became a human being. Mert a történelem egyik legnagyobb eseménye és legfontosabb eseménye az az, hogy Isten maga belépett a világra. And so he just experienced and lived everything that we do. Eljött ebbe a világba testbe, hogy átéljen mindazt, amin mi is keresztül megyünk. And there's a lot of course that Jesus showed us in his life. Nagyon sok mindent mutatott meg Jézus a saját életén keresztül. But most importantly, he brought a people into existence that can make a difference in the world. De létrehozott egy olyan népet, ami meg tudja mutatni, ami változást tud elérni a társadalomban, a világon. And so in his coming, there's three things that Jesus did for us. 3 dolgot emelnék ki, amit Jézus tett azáltal, hogy eljött ebbe a világba. It begins with reconciling us to God. Először is megbékéltetett bennünket Istennel. All of humanity comes into the world disconnected, no relationship with God. Minden ember úgy születik erre a földre, hogy alapból el van szakadva Istentől. We try our best, but we fall short in knowing how to live and help others. Próbálkozunk mi jó életet élni, meg segíteni másoknak, de mindig kudarcot vallunk benne. And Jesus Christ came into the world so that we can connect once again with God. Jézus Krisztusnak tehát az volt az egyik célja azzal, hogy eljött a világba, hogy újra kapcsolatba kerülhessünk Istennel. So he restores broken relationships. Helyrehozza a megtört kapcsolatokat. Between God and us, but also begins to heal relationships between people. Tehát helyrehozza a megtört kapcsolatot Isten és ember között, plusz az emberek egymás közötti kapcsolatait is. God eliminated the distance between us and him. Mert eltünteti a közöttünk lévő távolságot. In 2 scripture verses, I'll read very quickly, or maybe you just want to translate them. Hoztam is 2 idézetet a Bibliából, amit gyorsan felolvasok nektek. Egykoron mindannyian távol voltunk Istentől, és az ő ellenségei voltunk, azért, mert gonosz cselekedeteink voltak, de most Jézus Krisztuson keresztül megbékéltünk Istennel, és immár úgy állhatunk az Isten jelenlétében, mint akik mindenféle fogyatkozás vagy hiba nélküliek. Ez volt az egyik. A másik pedig, hogy egykoron nem voltatok Isten népe, de most már immár azok vagytok. But we were once enemies, and now we are God's family. Mit olvastunk tehát, hogy egykor Isten ellenségei voltunk, most azonban a családjába tartozunk. Those who know Jesus Christ. Ez mindazokra igaz, akik ismerik Jézus Krisztust. I could talk more, but I don't want to go too long. Sokat beszélhetnék még erről, de nem akarom nagyon húzni az időt. But the other thing, God doesn't just give us forgiveness and give us release from, punishment and a promise of a future, but he actually steps into our lives. A másik dolog, tehát ezeken kívül Isten nem csupán megbocsát nekünk, és nem csupán helyrehozza ezt a megtört kapcsolatot, hanem be is lép személyesen az életünkbe, változást hozva. We could imagine someone who, suppose I had been in prison. Tegyük fel, hogy valaki azt mondja, hogy én börtönben voltam. Someone paid the price to release me from prison. De valaki letette értem az óvadékot, vagy azt a bizonyos összeget, ami miatt szabadon engedtek. And he says, Wayne, I'm glad you're out of prison. Good luck. You're on your own. És erre azt mondja, hogy Wayne, örülök, hogy ezáltal kikerültél a börtönből, én megtettem a részem, most pedig menj a magad útjára. But Jesus comes alongside and he begins to change us. Nem, Jézus ennél többet tett, mellénk lépett, és jön velünk az úton, elkezd bennünket változtatni. In this verse in 2 Corinthians 3:18.
És ismét egy idézet a Bibliából, azt mondja, hogy mi mindannyian, akik Isten dicsőségét szemléljük, akik Isten szemléljük, átformálódunk az ő képmására, az ő lelke által. So God begins to give me a new heart and a new orientation. Szóval tulajdonképpen nem történik más, mint hogy Isten új szívet ad és új hozzáállást ad a dolgokhoz. My hatred begins to turn to love. Az utálatom és az emberek iránti gyűlöletem szeretetbe fordul. My greed begins to turn to generosity. Az irítségből bőkezőség lesz. My jealousy begins to support the other person. A féltékenységből pedig az lesz, hogy elkezdem támogatni a másikat. And for me, this is the really exciting part. There's a lot of exciting parts about being a follower of Christ. But what he is doing in my life today. Hívőnek lenni nagyon sok izgalmas dologgal jár, de szerintem ez az egyik legizgalmasabb, hogy megváltoztat engem Isten. Imagine a world that looks like Philippians 2, 3 and 4. Képzeljük el azt a fajta világot, amiről a Biblia egy másik helyen beszél. Azt mondja, hogy semmit ne tegyetek önzésből, se hiú dicsőségvágyból, hanem mást mindig magatok fölé helyezzetek, és a másik érdekeit is nézzétek, ne csak a sajátotokét. Can you imagine that if each of us here lived our lives for the betterment of the other person before ourselves? Képzeljétek el, hogy csak mi itt, akik ebben a teremben vagyunk, mostantól úgy élnénk, hogy másoknak az érdekeit mindig a sajátunk elé helyezzük. And if the world were to live like that, there would be no poverty. És képzeljétek el, hogy az egész világ így élne. Na ekkor nem lenne szegénység. And this is God's vision for the world. És Istennek ez a látás, ez a víziója, ez a terve a világra. Many times Christians are just content with being forgiven, and then we just live our lives today any way we want to. Nagyon sokszor a keresztények megelégszenek azzal, hogy oké, Isten megbocsátotta a bűneimet, a napjaimat viszont úgy élem, ahogy nekem tetszik. But that's not God's desire for us. Istennek azonban nem ez a célja. And thirdly, He has given us all a radical commission. Végül pedig mindannyiunknak egy radikális küldetést adott Isten, Jézus. Part of God's plan for me being one of His children is to make a difference in the world. Istennek az egyik célja velem, mint az ő egyik gyermekével az, hogy változást hozzak ebbe a világba. A passage that has become a favorite of mine is in Titus 2:11-14. Ez az egyik kedvenc idézetem a Bibliából. And I'll read part of this at a time, but it really talks about the Christian life in a summary form. Tulajdonképpen azért is szeretem, mert nagyon jól összefoglalja a keresztény életet. And part of what we do is we wait for the return of our great God and Savior, Jesus Christ. Egyrészt ugye benne van az is, hogy mi keresztények várjuk azt, hogy Jézus visszajöjjön majd. And then this passage describes the two primary purposes Christ gave His life. De azt is látjuk, hogy volt két fő célja annak, hogy Jézus élt. So He gave Himself, first of all, to redeem us from all wickedness. Azért adta oda magát, hogy megszabadítson bennünket minden fajta gonoszságtól. To forgive our sin. Hogy megbocsássa a bűneinket. But also to begin to heal the effects of sin in our own lives. De azért is jött, vagy azért is adta magát, hogy meggyógyítson bennünket, mindannyiunkat személyesen a bűnnek a különböző következményeitől. And in our relationships with others. És a különböző kapcsolatainkra szintén ez érvényes. And that's both the reconciliation and transformation that God has for us. Tehát ez a megbékéltetés, ugye, amiről már az előbb szó volt, meg az a változtatás, amit Isten csinál a személyes életünkben. The second is to purify for Himself a people of His very own. A másik pedig, hogy megtisztítsa a saját népét. And it speaks again to the transformation that Christ works in our lives. És ez ugye már megint ugyanarról a változásról szól, amit Isten a mi életünkben, a mi jellemünkben munkál ki. And all of that is for a very specific purpose. Mindez miért történik? Nagyon konkrét céllal csinálja. And here it says, eager to do what is good. Itt azt mondja, hogy olyan embereket alkot, vagy olyan emberekké formál bennünket, akik vágynak arra, hogy jó dolgokat tegyenek.
And this is another way here the Apostle Paul is speaking about the Great Commission that we're called to. És itt megint csak arról a nagy küldetésről van szó, amiről egyébként Pál apostol is beszél a Bibliában. But what I find interesting is that word eager. Nagyon érdekesnek találom ezt a szót, magyarul ez az hogy nagyon lelkesen várni valamit, vagy nagyon szenvedélyesen akarni csinálni valamit. Because I don't think it's the best translation of the original language. Nem hiszem egyébként, hogy ez a legjobb fordítása annak, amiről az eredeti nyelv beszél. Because in the Greek the word is zeletes. A görögben ez a zeletés szó az eredetiben. Which is the word we in English translate into zealous. Igen, ez hát talán a vágyakozás, a jó magyar fordítás erre. Van valaminek jobb ötlete? Zealous. So igen, nagyon lelkes, nagyon vágyakozik valamire. Hogyha valakinek van jobb ötlete, akkor szóljon. Pusztul, nagyon jó. Yeah, jó. Football, that's a good. Nem, futball. To be a fanatic. It's eager. Jó, buzdon vágy valamire, oké. Okay. But it's one thing for me to be eager for my next meal. De az egy dolog, hogy mondjuk alig várjuk már a következő kajálást. It would be another thing if I was zealous for my next meal. Igen. De másik dolog, igen, nagyon buzgón várja a következő ajánlást. Nem tudom, hogy ez mennyire jön át a fordításban, az angolban van a két szó között különbség. In Jesus' lifetime, there was a group of people who were Jews who were called zealots. Voltak, Jézus idejében volt egy olyan csoportja az akkori írástudóknak, akik hát ezt a nevet viselték, zélóták szerintem a magyarban. They were not just eager for the Romans to leave Israel. Nem csak, hogy várták azt, hogy a rómaiak kivonuljanak végre Izraelből, they were revolutionaries. Hanem ők forradalmian gondolkodtak. And so I think if we understand it this way, God has brought His people into existence not just to be eager to do good when we have a chance. Isten tehát nem arra hívta az ő népét, vagy az ő gyermekeit, tehát a hívőket, hogy tegyünk jót, hogyha arra éppen lehetőségünk van. But to make this our very purpose in life. Hanem azért, hogy a saját céljait megvalósítsa. And so God has done something. He has stepped into our history of suffering. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy Isten tétlenül nézte mindezt, igenis, hogy tett ő valamit, és nem nézte tétlenül a szenvedést. He has reconciled, forgiven and created a people of His own. Megbocsátott át az embereknek, és egy nép, a saját népét hozta létre, a hívők közösségét. As followers of Jesus Christ, we are being changed internally to be more like God. És mindazok, akik hisznek Jézusban és követik őt, azokat elkezdi formálni, megváltoztatni, hogy egyre inkább hasonlóvá váljanak hozzá. And He's given us a purpose to make a difference in the world. És célt is adott nekünk, és értelmet az életünknek, hogy változtassuk meg a világot. And so God's solution is through you and I who are followers of Jesus Christ. Istennek tehát az Istentől jövő megoldás a világ nehézségeire nem más, mint hogy az embereken keresztül hozza ezt a változást. So it has changed lives who change lives. Megváltozott életek fogják megváltoztatni másoknak az életét. So coming back to the first question, why does God allow poverty and suffering? Na, ha visszatérünk a kiinduló kérdésünkhöz, hogy Isten miért engedi meg a szegénységet és a szenvedést? My short answer to that is it is because He loves us. He loves humanity. A rövid válasz az, hogy azért, mert szeret bennünket, szereti az embereket. That seems counterintuitive. It goes against our thinking. Lehet, hogy egy kicsit ellentmondásosnak tűnik. But the reality is, because God loves us, de a helyzet az, hogy pont azért, mert Isten szeret bennünket, He could eliminate poverty. Eltörölhetné ő a szegénységet, but He would have to eliminate the cause of poverty to do that. De ahhoz, hogy eltörölje a szegénységet, a szegénységnek az okozóját kellene kiirtania, eltörölnie. Which means that God would have to eliminate all of humanity. Ami azt jelenteni, hogy az összes embert ki kellene, hogy írtsuk. But He doesn't want to do that. Ezt viszont nem szeretné. He loves us.
mert szeret bennünket. And so he lets us remain in a world that has suffering. Úgyhogy hagyja, hogy egy olyan világban éljünk, ami tele van szenvedéssel. But he has brought solutions. Megoldást azonban hozott. I mean, picture those girls we saw earlier. Emlékeztek a lányokra, akiket az előbb kivetítettem? Bright and happy because they know Christ. Azért volt vidám az arcuk, mert ismerték Jézust, ismerik Jézust. Even though they live in extreme poverty, you and I cannot even imagine. Annak ellenére, hogy olyan szegénységben élnek, amit mi még csak elképzelni sem tudunk. And he's brought us into existence as followers of Christ to bring that message and that hope and that difference to others. És a hívőket arra hívja el Isten, hogy ezt a reménységet, ezt az örömöt vigyük másoknak az életébe, ennek a hírvivői legyünk. So we'll close, and I don't know if we want to take more time for discussion. Nem tudom, hogy van elég időnk, már lehet, hogy arra most nincsen időnk. Van még? Nincs? Oh, we have 5 minutes. 5 minutes. Jó, van még 5 So, percünk. just in closing, take some time just to discuss among yourselves. What do you think about some of the things I said? What are the strengths? Perhaps you disagree. What are some of the weaknesses in my perspectives? And what I shared about God and poverty. Beszéljetek át, hogy mit gondoltok mindarról, amit mondtam, hogy mi az én véleményem, hogy szerintem mi a megoldás. Lehet, hogy nem értetek egyet vele, lehet, hogy valami tök új dolog volt, amit mondtam, szóval csak beszéljetek meg, hogy mindez hogy csapódott le nálatok. And then our hosts will come up and close our evening. És aztán majd jönnek a házigazdák, és lezárják az estét.